A papírformának megfelelően legyőzte a Debreceni Egyetem MB2-es tabella illovas női futzál csapatát a Pánfúd VSH Tolnamös, a Sziget-Szentmiklósi női futzál magyar kupa 4-es döntőjében az első napon. És ezzel, mint címvédő, újra döntőzhetett. Az ellenfél a pillanatnyilag legjobb hazai női futzál csapat, az Astra Kiskunfélegyháza volt, akik vezetik az élvonalbeli bajnokságot, akik sárga szerelésben futottak ki a pályára. A két csapat idei mérlege egy félegyházi győzelem, illetve egy döntetlen. Az már az első percekben kiderült, fizikális téren mindenképpen jobb és diktális az Astra. Náluk volt többet a labda, és szinte minden helyzetből kisebb-nagyobb lövésekkel operáltak. Abban, hogy ideje korán nem rezdült meg a tolnamözsi csapat hálója, bizony óriási szerepe volt a bravúros védések sorozatát bemutató kapuvédőjüknek Decki Vandának, aki azzal, hogy még büntetőt is hárított, bizony feltette teljesítményére a koronát. Bízva a kapus bravúrok folytatásában, emlékezve arra, hogy a tavalyi döntőben is X-re hozták a meccset a lányok, a rendes játékidőben a Hajdúböszörmény ellen, majd a büntető rugásokban ők bizonyultak jobbnak, és történetük legnagyobb sikerét elérve elhódították a magyar kupát akkor, bizony eszükbe juthatott a játékosoknak és az őket elkísérő szurkolóknak is, hát ha most is ez a forgatókönyv érvényesül. De most másként alakultak a dolgok. A mérkőzés második fél idejében az Astra nehéz tüzére Sipos Lilla 10 perc elteltével egy deszkit is mattoló, hálószaggató bombagóllal köszönt be, 3 perccel később egy védelmi rövidzárlat utáni ajándéklabdából a Gabe nevű Astra játékos bizony tesztelte lövésével a Sziget-Szentmiklósi kapu hálójának szakító szilárdságát. 2-0 az Astrának. Nagy Roland, tolnamözsi edző a hátralevő 6-7 percben vízkapussal játszva megpróbálkozott az 5-4 elleni játékkal. De ennek hatékonyságához szükség lett volna arra, hogy a válogatottnál is már számításba vett Szalkai Kitt is végig a pályán legyen. De fájdalom, őt a 37. percben második sárga lappal végre kiállították. Igaz, amolyan szépségtapaszként megzörrent azért az Astra kapujának hálója. Az utolsó másodpercekben, az utolsó tolnai támadás végén az ifjúsági játékos, a jövő egyik nagy tolnamezsi tehetsége, Wiesner Dalma a Kiskunfélegyházi védők 6-6-os közreműködése után kialakult zicserből ügyes, szemfüles gólt szerzett. Astra Tolna a 2019-es Magyar Kupa nagy döntőjében 2-1. A Magyar Kupa ezüst főleg azok után, hogy a kulcsemberek közé sorolt Hollósi Kinga időközben a belső konfliktusát rendezendő távozott a csapattól, szépen csillog. Erőt adhat a bajnoki folytatáshoz, mert a bajnokságban többé-kevésbé rapszódikus és a negyedik helyen álló tolnamös, rendezve a sorokat, a tavaszi végjátékban is tényezővé válhat.